Délután már 8. alkalommal várták a város civil szervezeteit véradásra. Most az Albabásta Család és Gyermekjóléti Központban várták az önzetlen segítőket. Igyekszünk az Albabásta Központnak azokat a feladatait és azokat a szolgáltatásait bővíteni, ami nem csak az alapfeladatunkhoz tartozik, de azt gondolom, hogy egy véradáshoz való csatlakozás az valahogy mégis a segítés, ez a mi feladatainkhoz nagyon közel áll. Mi a hétköznapunkban, az alapfeladatainkban igyekszünk mentális segítséget nyújtani, természetbeni támogatást adni és különböző szolgáltatásokhoz, különböző jövedelem transferekhez való hozzájutását elősegíteni a rászorulóknak, és úgy gondoltuk, hogy ehhez a szakmai portfólióhoz nagyon passzolna az, hogyha csatlakoznánk ehhez a véradáshoz. Már a véradás indulásakor sokan érkeztek a helyszínre. A Fehérvárit megelőzően Sárbogárdon és Dunaújvárosban is tartottak hasonló megmozdulást. A Fehér megyei civil közösségi szolgáltató központ most is élen járt a program szervezésében. Alkalomról alkalomra nő az önkéntesek száma. A cél az, hogy a civil szervezeteket, illetve a civil szervezetek holdudvarát, tagságát is meg tudjuk szólítani országos szinten a véradás fontosságára. Ugye legalább 1600 embernek kell vért adnia egy nap ahhoz, hogy biztosítva legyen az egészségügyben a vérkészlet, és ilyenkor az országos hálózat összefog, minden megyében és Budapesten is van véradás, ezzel próbálunk évi két alkalommal egy-egy ilyen kampányhéten hozzájárulni ezekhez a célokhoz. Boldocki Tímár már rendszeres véradó, 24 éve dolgozik a segítő szakmában. Mint mondja, aki a vérét adja, önmagát adja. Köszönetet és hálát nem várva. Ez talán az egyik legönzetlenebb cselekedet, ezért jelentkezett a mostani véradásra is. Mindenkit biztatni tudok, mert az az érzés, amikor megkapom a véradás után az SMS-t, hogy hova szállították a véremet, és hány ember életét menthetek meg ezzel, ez felbecsülhetetlenül felemelő. Civil véradást Móron is tartanak még a héten. Vért bárki adhat, aki egészségesnek érzi magát. Elmúlt 18 éves, de még nem töltötte be a 65. életévét, és több mint 50 kg. A véradó helyszínek egyébként megtalálhatók az Országos Vérellátó Szolgálat és a Vöröskereszt honlapján is.